rohadtul szervelen, addig minden fogom oldani, ha később ezt nem teszem, ha a viaskodás magunkkal nem volna szempont, talán el is múlna bája annak, mi előttem, mit kell többet szerint. Megtelt a bazár szexárt közkedvelt szórakozó helyének tánctere, ezúttal az ország legnépszerűbb együttese lépett színpadra, a Punani Masszív. A csapat egyik alapítója és frontembere azt mondja, nem először járnak a Tolnai Vármegye székhelyen. Szerencsére a zenekar most nagyon jó paszban van, és hogyha pozitív energiák összeadódnak, a borosz nem sülhet ki. A jelenleg 9 tagú együttes egyébként Pécsen alakult, napjainkra azonban már Budapest várta a banda központjává, emellett Tolnában is van érdekeltsége a Punaninak. A billentyűsünk ebben a városban született, Szekszárdon, illetve pont most az egyik hangosítós rác mutatott egy képet 20 évvel ezelőttről, amikor a Rolling Rock nevezetű helyen léptünk fel, és akkor az első lemezünk megjelent, és úgy jöttünk ide, hogy el is hoztuk magunkkal a lemezeket, viszont itt is hagytuk, mert annyira rock and roll-ba voltunk, nem is nagyon emlékszünk rá. Nem vagyok egy jósnő típus, de feltételezem, hogy igen, vissza fogunk még idejönni, hisz Szekszárd kvázi a testvérvárosunk. A banda 2003-ban alakult, vagyis idén jubillálnak, a 20. évforduló alkalmából pedig több mindennel készül a csapat. Nem csak, hogy jubilálunk, de idén jelent meg a legújabb lemezünk is Fel nem címmel, úgyhogy aki még esetleg nem hallgatta meg, az most megteheti majd. Esti séta közben, majd kocsival néma közben. Nagyon jól sikerült, hát a srácok azok szerintem úgy beletették az energiát, mint hogy a 10 000 ember előtt zenéltek volna, de szerintem a közönség ezt meg is hálálta, mert a 10 000-en nem is voltunk, de az energia az ott volt. A szervezők igyekeznek hétről hétre olyan fellépőket meghívni, hogy azzal minden korosztályt megszólítsanak, hogy egy igazán jót bulizhassanak a nyáron. Legyen az retro, vagy éppen napjaink népszerű előadói. Ész szezont azt próbáltuk úgy felépíteni, hogy gyakorlatilag a egész Szekszárd lakossága megtalálja a neki szimpatikus programot, tehát volt az egészen fiatal korosztályban most nagyon népszerű Manuel, ugye volt már TNT, kicsit idősebb korosztálynak elmondhatom, hogy augusztus 19-én egy retro klub lesz, és ott hát igazán egészen 80-as évekig visszanyúlunk, és kifejezetten a, nem szeretek ilyet mondani, az idősebb korosztályt, de nyilván egy kicsit idősebbeket célzunk meg. És hát ugye egészen születi fesztiválig, szeptember 9-ig lesznek még bulijaink, ezek ugye alapvetően tematikus bulik. Koncertünk ez volt a szezonban az utolsó, most majd próbáljuk a visszajelzéseket értékelni, és akkor meglátjuk, hogy a jövő szezonban milyen fellépők legyenek, és hogyan legyenek. A szervező bízik abban, hogy az eddigi sikerek a jövőben is folytatódni fognak, és a következő szezonban is nagyszabású bulikkal tudják szórakoztatni a közönséget. Ha eső,